Nos, szép estét kívánok! Ez ugyebár egy kihívás, ami mostanában tereng egy kicsit a Facebookon, és hál' Istennek akadt egyszerre 2 ember is, aki megbízott engem ezzel a kihívással. Igaz, hogyha most 2 kihívásra kell felelni, akkor igazából 2 fél litert kéne meginni, de én be fogom érni ezzel a simán fél literrel is, persze csínyán. Nos, egy részi minőséget nyitottunk. Nos, akkor lássuk az eredményt. Kicsit döcögös volt, de szerintem a kihívásra tökéletesen megfelelt. Az én 3 kihívottam nem más, mint Dörnyei Milán, Sinkovics Richárd és Tóth Judit. Nektek sok sikert a kihíváshoz, persze csak 24 órán belül.